Sziasztok mindenféle rendű rangú Guardianek, régi, új és leendő Destiny játékosok. A szokásos évvégi vidoc lebontás. Nekem tetszett. Oké, nézzük, mit dobott össze a Bungie marketing team. Aikora, Eris és a Guardianünk először látja meg Savathun hajóját, amit úgy tűnik egyenesen az Alienből lopott. Mert ha ez nem a derelikt koppintás, akkor nem tudom, mi legyek. Amúgy, aki a Hive esztétikát tervezte, nagyban merített HR Gigerc utcaiból, szóval az, hogy az Alien űrhajót átmentették, nem nagy ügy. The witchqueen is an unsettling mystery. Our biggest foe, Savathun, has our grandest tool, the light. It's paying off narrative threads that we planted way back in Destiny 1. I'm here to protect humanity. How do we stop this? The stakes in the universe are rising, and it's the greatest challenge that we've ever faced. We're shedding that dogma of light equals good, darkness equals bad. Az elején soundbite-ok nagy vonalakban, Savathun megszállta a fény, mint Magdika nénit, úgyhogy ideje segberugni és visszavenni tőle. Az első érdekes dolog ez a vízió Fundament, a Krill vagy Proto-Hive szülött bolygója. Savathun többször mondja, hogy a trónvilága az elméje másolata, vagyis ez valami emlék, vagy talán távolbalátás. Ez valószínűleg a három életben levő féregisten, Eir a rend fenntartója, Úr a mindig sóvár, és Jul a nyájas féreg. Szóval, Fényes sötétségben a vidoc címe. Ez Aikora hajója, mindegyik Vanguard vezetőnek van egy Arcadia prototípusú személyre szabott űrhajója. Ez Aikora's Resolve, amit Aikora elszántsága, eltökéltségének lehetne fordítani. Ami még érdekes, hogy a March kiszabadult a Darkness fogságából, és mint látjátok, a Traveler fénye feltör a felszíre, mint vidám vasárnapon a gyűliben az ájtatosság. Amúgy az Io holdján, amit a Traveler először érintett, megláttunk hasonlót. Egy Julia Nardin, aki a narratív lead, vagyis a történetért felelős egy Igori azt mondja, hogy Savathun keze benne volt a legtöbb dologban, ami a Destiny univerzumban történt, ami így igaz. Csinálok Savathun ügyes-bajos dolgairól egy videót, mielőtt a witchqueen megjelenik, ha érdekel titeket. És mutatják a Dreaming City-t, Curse Weekend, aminek az átka ugyebár Savathun keze munkája, mint tudjuk. Aztán a mockup színész beszél a mozgatásról, hogyan képzelték el Savathunt, éterinek, manipulatívnak. We wanted to make her feel imposing and very regal and dancing through motion in some way. Light offers us a fresh start. She's very manipulative. She is very ethereal, but she also has like that creepiness to her as well. Liz Baker, aki narratív designer, ami nagyjából annyit tesz, hogy a történet vizuális részéért felelős. A munkája a megálmodott sztorit a design elemekkel megjeleníteni, alátámasztani. Itt arról beszél, hogy a fény hatására Savathun trónvilága megváltozik, mivel ez a személyiségének reprezentációja, és hogyan jelenik ez meg a game designban. It's definitely brighter, it's definitely more lively. We want people to look at it like an impressionist painting, something that's very pretty from far away, but as you get closer, it's not really what it seems. It's very unsettling. You're looking at shapes, you're looking at these things within the world, and you're not entirely sure what they are, and you have to get close and you have to investigate. What's really going to be exciting for players is that they're going to get to play that part of psychic detective, trying to solve the many mysteries of the throne world. Ez Catherine Walker, a produkciós vezető, azt mondja, hogy a Witchqueen a legambiciózusabb kampány, amit hosszú ideje csináltak. Ez nagyon jól hangzik, tekintve, hogy a Beyond Light elején Luke Smith Kerek Perec közölte, hogy ne számítsunk valami hajda nagy durranásra. Akkor jöttek el az Activision-től, nem volt sem személyi, sem pénzügyi erőforrásuk egy forszékeny nagyságú DLC-t kiadni. De ez nagyon úgy tűnik, hogy megváltozott. Andrew Hobbs Campaign Lead. Azt mondja, meghatározó Destiny kampányt próbálták megcsinálni olyan küldetésekkel, amik exotik küldetésekre emlékeztetnek. Prestige, Harbinger, Whisper, Zero Hour, illetve olyan mechanikákkal, amiket dungeonökben találsz. Anyád. Esküszöm, nem szoktam beleesni az overhype-ba, de ez kurva jól hangzik. Sok vonal, A betű, fagyi vagy vexfej. És ugye Legendary nehézség, úgy tűnik a kampány újra játszható küldetésenként. Frusztráló, fogcsikorgatóan nehéz lesz. Tudjátok, a fakezőeknek. Frustrating, almost like teeth gnashing, but when you get through those encounters, you're gonna feel like really accomplished. Double rewards, yeah. As people who have worked on raids and dungeons before, being able to broaden that experience for any kind of player who comes in is really important. If the Witch Queen is the psychic detective fantasy and journey,
Az új season a Season of the Risen névre hallgat. A Risenek amúgy az első Ghostok által felélesztett Guardianok voltak. Szóval most a Hive Risenjéről van szó nyilván. Keitel a szövetségesünk, úgyhogy jön és segít, mert Keitel jó arc, és lehet egy esküvőt is láthatunk később. A Cabal a Scornoktól megszerezte a Light közömbösítő technológiát, ami amúgy egy óriási plothol, úgyhogy most nem sétálunk bele, de lényeg, hogy olyan fegyvereik vannak, amikkel meg lehet ölni a fényhordozókat. We don't really understand what happened when Savathun actually was able to take the light. So the campaign and Season of the Risen in many ways is about that story. Guardians need to stop Savathun's advance beyond the throne world. And Savathun poses an existential threat to everyone because she basically has an undead army. Ez Dave Samuel. Ez a csávó felelős azért, hogy a Destiny úgy néz ki, ahogy kinéz vizuálisan. Szóval nézzetek arra a gyönyörű tojásfejére és poárói bajszára. Így néz ki egy zseni. These Hive Guardians, and when they do their abilities, you immediately make that connection like, oh, they are using my powers against me. As soon as we see the Knight pop its super and it has 2 shields, you immediately are like, oh yeah, I see that connection, and then it's like, and then you're like, it hits you with those things, and then you're dead, and it's just an amazing experience. The Guardians themselves kind of feel like a fire team that you're fighting against. You got every class represented. Arról beszél, hogy mekkora flash lesz, amikor a saját képességeidet használja majd ellened egy Hive lova. Hát, ha ő mondja, biztos. Abból ítélve, hogy ez az Arc Wizard van, sotolja a Chori Hunter, nem tudom mennyire lesz az akkora fan. Successful in taking down one of these Hive units that are wielding the light, you actually have to go up and kill their ghosts. That was like one of my favorite things that we were able to do in this game, is just that moment where you crush the ghost. It's kind of this moral dilemma. A ghost is your companion, and now suddenly you have one in your... Amikor megölsz egy ilyen Hive Guardiant, meg kell ölnöd a ghostját is. You're like looking at your hand like, I can't believe what I've just done. Am I doing this? Should I be doing this? I have a ghost. Yeah, like, exactly. What does this mean? Savathun and her Lucent Brood are the most dangerous enemies we've faced so far. And so we're going to need better, more powerful weapons and tools to fight against that threat. We did a bunch of work early on looking at various different types of weapons we could add to the sandbox. We wanted to introduce a special weapon archetype that was effective more at a middle range, but also Fegyverek. Ez íme a glaive, magyarul hadinyárs. Mivel degenerált víbek vagytok, japánul naginata. Egy karddal kombinált láncsa. Méltatlanul elfeledett középkori ütő-vágó szúró fegyver. Tud lőni, pajzs is van rajta, meg közelharcban is brutál. Also a projectile weapon with a slower moving projectile. The onus of skill on aiming these weapons is about leading and compensating for the speed of the projectile and anticipating that. If you're in a really difficult encounter and one of your teammates dies somewhere out in the open where you normally wouldn't be able to get to them, you can bring that shield up and actually get the revive and then fall back. A fegyver nagyon ősi eredetű, amit Savathun magának próbál megszerezni. A videón láthatjuk, hogy egy kard pengéből készíti a Guardian a glaive-et. Na már most, Bife, alias Lord Daddy, kapásból azt mondta, hogy ez egy olyan kard, amit a Hadium nevű anyagból készítettek. 3 ilyen exotic kard volt, Oryx Wieldbreakeréből készültek. Hosszú a sztori, de a lényeg, hogy a Raze Lighter, Dark Rinker és Bolt Caster, Solar Void és Arc változata ugyanannak a kardnak a Destiny 1-ben. Szerintem egyikre sem hasonlít, de ha Bife azt mondja, hogy valami Hadium kard lesz, akkor ez elég valószínű. Ha csak a Bungie nem talált ki egy újabb, zolalabb anyagot, bár ez kétlem. A Hadium egy olyan anyag, amely a mi fizikai univerzumunkban nem létezik. Oryx hajóján a Dreadnoughton található. A Hadium különleges képessége, hogy a körülötte található energiát magába szívja, emulálja. A Taken King kampányban fontos szerepe van a fent említett kardok készítésében. A fegyvercrafting baromi jónak tűnik, és jön a videó arról, mik lesznek a változások rövidesen, és hogyan is fog ez működni. Az új exotic gránátvető, amint látjátok, féreglárvákat lő. A Parasite a neve. Az Osteostriga egy Fornhoz és a Touch of Merishez hasonló SMG. Kis nyomkövető vackokat lő, amik berobbannak és egy mérgező felhőt hagynak maguk után, elég OP-nak tűnik. Aztán itt az új exotic gépágyú, vagy mi a fasz.
Ez olyannak tűnik, mintha egy automata Warcraft coil-ért adnának a kezedbe. Lesz exotic glaive is, és az exotic perk minden egyes klassznál különböző lesz. A titán bubikat lő ki, a warlock gyógyító tureteket, a csori hunter meg villámokat szór. 50 új fegyver jön, mondja Chris Proctor, aki a fegyverdesigner felelős lead, és nem staff designer, ahogy ide van írva. 2 új exotic armor minden classhez. Egy stézises és egy nem stézises. Ez a titán exotic, azt hiszem magáért beszél, a barikádot helyett egy ilyet csinál. A Warlock Void Exotic, a Devouring Rift Legs, az Empowering Riftethez hozzáad egy Healing Riftet. A Hunterét meg sem merték mutatni, amúgy is sajnos nem viccelek, a Hunter Stasis kesztyű, dupla Cold Snap Grenade, ami jobban trekkel, és olyan sisak, amitől az Ark közép szuperben forgatott bot által visszavett lövedékek nagyobbat sebeznek. Valakit a Bungie-nál takjosra szophatott valami Hunter a Crucible-be. A Void subclass-t teljesen átalakítják a Stasis mintájára. Mindenkinek lesz Suppressor gránátja, aminek következménye sok-sok sírás-hívás és fognak csikorgatása lesz a Crucible-ben. A Titan Rally Barricade overshield-et ad. My favorite aspect is probably Child of the Old Gods. As this warlock controlling space and time, I'm able to rip a hole into another dimension and then pull out this little... A Warlock olyan OP lesz, hogy a faladja a másikat, de ezt már megszokhattuk. Lesz egy Void Body, ami odarepül az ellenfelekhez és elszívja az életerejüket. The Void 3.0 update is really setting the stage for how we're thinking about updating the subclasses for the rest of the year. We're going to extend this philosophy to Solar and Arc. Solar obviously is going to be about burning, but there's this other component to Solar, and that's healing. Arc is all about chaining. It's all about lightning, direct attacks, quickness. We're going to take the fantasies that you know and love today. We're going to... A Hunter láthatatlanná tud válni. Yay! Pretty excited about it. Witchqueen is very much the culmination of the last 6 to 7 years of just destiny all together. And really, this is starting the road to the final showdown. But things aren't necessarily just dark and light anymore. There's a lot more nuance in the game. It's going to be a real fight. Players have something that they're really going to be challenged by. I can't wait for everyone to find out what's been going on with Savathun. Like, I'm excited. You Guardians are so clever. Aren't you? From the throne world to the campaign to the customizable build crafting, it all comes together to make Destiny feel really new and fresh. We've got more Destiny coming this year than any other year. És újra biztosít minket ezúttal Robbie Stevens, aki Joe Blackburn után a másik ember a Destiny Dev Teamben, hogy a legambiciózusabb, legjobb kampányoknak nézzünk elébe. Ennyi volt a videók. Ígéretesnek tűnik, majd meglátjuk. Zsófi voltam, lájkoljatok, nyomjátok a kis harangot, kövessetek, ha érdekel a Destiny, és osszátok a videót, hadd lássa más is. Zsófi, peace out!